A videó témája egy olyan csodabogár, amely dobogós helyen végezne a világ csúfságainak vetélkedőjén, természetesen emberi szemmel. Mégis mostanában egyre népszerűbb ez a lény, nem csak az annyira csúnya, hogy már szép külalakja miatt, hanem mert annyi minden érdekesség fűződik hozzá. Ezeket gyűjtöttem össze, úgyhogy a főcím abszolút jogos. Bioport állattár, hihetetlen csupasz turkáló. Nem erre gondoltam, de majd minden kiderül az intro után. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Szóval a csupasz turkáló egy kelet-afrikai, föld alatt élő rágcsáló, a legközelebbi rokonaik a sülök. Tudom, hogy ez önmagában elég unalmasan hangzik, de hozzáteszem, hogy a turkálók az egyedüli emlősök, amelyek a hangyákihoz és a mélyekéhez hasonló társadalomban élnek, talán már egyéb figyelemfelkeltő. És még van más is. A bioport hagyományaihoz illően az érdekességek felsorolásába egy fals infó is vegyül, amelynek kilétére a végén derül fény. A királynő meztelen. Kezdjük is a legnagyobb furcsasággal. Mint mondtam, két turkáló fajon kívül nincs más olyan emlős, amely olyan társadalomban él, amely egyfajta szuperorganizmusként értelmezhető. Az ilyen euszociális rendszerekben egyes egyedek bizonyos funkciók szerint élnek, így valamelyik szaporodik, valamelyik lemondva a szaporodás lehetőségéről dolgozóként vagy katonaként működik. Így ezen csoportokon belül nagyon alacsony a genetikai variabilitás, magyarán szinte teljesen egyforma a genetikájuk, ami megmagyarázza az önfeláldozó viselkedést. Hogy ez miért fontos? Ez némileg bővebb kifejtést igényel. A klasszikus evolúciós felfogás alaptétele szerint a természetes szelekció az egyedre irányul, nem a csoportra. Ez a legtöbb esetben jó magyarázat, de arra nem ad választ, hogy akkor miért léteznek ilyen komplex szerveződések, amelyekben egyes egyedek nem is szaporodnak, illetve miért vannak olyan egyedek, amelyek úgy néz ki önfeláldozóak a csoport érdekében. Volt egy romantikus elképzelés, amely szerint a csoportban rejlő előnyök meghaladják az egyéni érdekeket, amit magam a Dugovis-Titus jelenségnek nevezek. De ahogy nem ért valójában Dugovis-Titus, úgy ezt a csoportszelekciós hipotézist sem tudták igazán bizonyítani. Logikus, hiszen a csoportért önfeláldozó egyedeknek annyival kisebb esélyük van tovább örökíteni az önfeláldozó génjeiket, mint az önzőknek a sajátjaikat, hogy idővel menthetetlenül kiszelektálódnak minden csoportból. De hogy néz ki a turkáló állam? Mindenek felett a királynő áll, pontosabban többnyire fekszik. A csapatban az a nőstény lesz a királynő, amelyik véres harcok során ezt a státuszt kiharcolja, és a többi nőstény nem is szaporodik az uralkodása alatt. Ők nem véglegesen sterilek, hanem hormonális hatásra, amely részben a királynő agresszív domináns viselkedésben, részben annak hormonjai váltanak ki. Ha elpusztul a királynő, vagy egy puccsal a háttérhatalom eltávolítja, mármint a kutatók, akkor a nőstények visszanyerik ideiglenesen a szaporodó képességüket, még nem lép fel egy újabb királynő. A királynő legfontosabb feladata a szaporodás, azzal a néhány hímmel, amelyik megőrzi a szaporodó képességét. Körülbelül 80 naponta születnek meg a körülbelül 2 grammos kicsik, szám szerint egyszer akár 25-nél is több. Ehhez a nagyfokú terheléshez anatómiailag is átalakul a teste, a csigaják közötti rések is megnagyobbodnak. És még egy előny, a királynők lassabban öregednek, mint a dolgozó társaik, és kb. 2-szer annyi ideig élnek. Mint mondtam, a királynő háremén kívül a többi turkáló steril. Mindannyian dolgozók, de azon belül elkülönülő feladatokkal. A kisebbek a kicsiket gondozzák, kaját keresnek, fészket építenek. A nagyobbak a földmunkások és a felfedezők. Ha felfedeznek egy táplálékforrást, mondjuk egy gumót, akkor szagnyomokkal vezetik az utat a többieknek hozzá. Ezt hasonlítom, hogy a hangyák viselkedéséhez. Veszély esetén ezek a nagyobbak a katonák is egyben. A veszély lehet ragadozó, a föld alatt leginkább egy-egy kígyó, amely szemben akár önfeláldozásra is sor kerülhet, de különböző turkáló csapatok között is heves összecsapásokra szokott sor kerülni. Szexturisták. A kolóniákon belül nagyon alacsony a genetikai variabilitás, magyarán magas a beltenyészettség.
ami, mint láttuk, jó az államalkotásban, de káros hátrányai is jócskán vannak. Elég csak a fáraók test és egyéb nyavajáira gondolnunk. Úgyhogy van egy mechanizmus a csupasz turkálóknál, amely csökkenti ezt. Olyan egyedek is vannak, melyek nem kívánnak pázzani a családon belül, de annál inkább vonzódnak az idegen egyedekhez. Bőséges zsírkészetet halmoznak fel a testükben, és amint erre alkalmuk nyílik, elindulnak egy idegennel összejönni, esetleg egy új kolóniát alapítani. Az ilyen vándorhímek dolgát megkönnyíti, hogy a királynők, ha van választási lehetőség, akkor inkább idegen hímekkel párzanak. Föld alatti városok. A csupasz turkáló kolóniák akár 300 egyedből is állhatnak, az általuk használt alagút rendszer hossza akár 5 kilométeres is lehet. Hogy ezt karbantartsák, folyamatosan dolgoznak, csak azért nem mondhatom azt, hogy látástól vakulásig, mert eleve vakok. Ez leginkább a katonák feladata, ami azért is hasznos, mert időnként szembe találják magukat más kolóniák katonáival, amely találkozás nem buliba torkolik, hanem véres összecsapásba. Sőt, az is előfordul, hogy lerabolják egymás ivadékait, így szerezve rabszolgákat, ez amúgy a hangyáknál is előfordul, meg az embernél. Ahogy a xenofóbia is, csak a turkálók szag alapján különböztetik meg az idegent a sajáttól. Azért nem szabad sokáig kézben tartani egy turkálót, mert ha átveszik az ember szagát, egyből kinyírják a társaik. A túlélőképek. A turkálók kifejezetten oxigénhiányos környezethez alkalmazkodtak, képesek órákig meglenni 5%-os oxigéntartalom levegőben, vagy éppen 80%-os széndioxid tartalom mellett. Sőt, vizsgálatok szerint 18 percig minden következmény nélkül bírják a zéró oxigéntartalmú környezetet. Igaz, 30 percet már nem élnek túl. Mondjuk, biztos nem lennék azt, aki ezt vizsgálja, nem lett volna elég azt megállapítani, hogy rosszul van, hogyha már 29 percet ott bent töltött, és nem megvár, míg 30 perc múlva átmegy a turkáló Mennyországba. De van még más is. Az oxigén hiányos környezetben az éltető energiát adó szénhidrát lebontás, vagyis glikolízis nem túl kedvező folyamat, mert tejsav keletkezik, ami feldúsulva acidózishoz vezethet, ami idővel károsíthatja a szöveteket. Nos, a turkálóknál nem. Mert náluk, Isten tudja hogyan, ez nem okoz problémát. A kutatók azt is felfedezték, nem akarom tudni, hogy hogyan, hogy nincs fájdalomérzetük a savakat tekintve, hiányoznak az azért felelős neurotranszmitterek, vagyis ingerület átvívő anyagok a szervezetükből. Ennek oka, hogy rendkívül magas széndioxid koncentrációjú környezetben élnek, amely savak képződéséhez vezethet a testszöveteikben. És végül jöjjön a legnagyobb csoda. A csupasz turkálók többnyire 30-37, de akár 40 évig is élhetnek, ami egy ilyen kisméretű rákcsáló esetében matuzsálemi kornak számít, hiszen a hasonló méretű rokonaik mindössze pár évig húzzák. Sőt, nem csak hogy sokáig élnek, de alig öregednek, szemben a többi élőlénnyel, amelyeknél a kor előrehaladtával exponenciálisan nő az elhalálozás valószínűsége. Viszont egy 2 éves turkálónak ugyannyi esélye van elpusztulni, mint egy 20 évesnek. Nos, ez az a dolog, ami miatt világszerte vegzálják a tudósok laboraikban a turkálókat, vagyis megtudni, hogy milyen mechanizmusok lassítják az öregedést és akadályozzák meg a rákos sejtek kialakulását. Egyelőre csak elméletek vannak, amelyek lehet együttesen is igazak. A hialuronsav. Ez egy nagyon hasznos, gélszerű anyag, amely bennünk is megtalálható, a csecsemők és a hollywoodi sztárok szöveteiben nagyobb mennyiségben. A regenerációs sebgyógyulás segítő hatása régóta ismert. Ebből az anyagból extrém mennyiségben tárolnak a turkálók a kötőszöveteikben. Egy gén szabályozza náluk a hialuronsav lassabb lebontását.
Nálunk, embereknél a ráncosodás mutatja az évekkel csökkenő hialuronsav szintet. Extrém hatékonyan javítják a sejtjei a sérült fehérjéket. Az örökítő anyag javító rendszere szintén hatékony, és a hibás DNS-sel rendelkező sejteket is azonnal elpusztítják, esélyt sem adva a daganat kialakulásának. Emellett az oxigén hiányos környezetben lassabb az anyagcseréjük, az alacsonyabb mértékű oxidáció kevesebb szabad gyököt eredményez, amelyek károsítják a sejteket. Hogy vajon miért pont a csupasz turkálóban alakult ki ez a csodálatos öngyógyító mechanizmus? Talán azért, mert alapvetően a turkálók kívül esnek a táplálékláncon, kevés esik áldozatául a ragadozóknak. Szemben a ragadozók legfőbb táplálékforrásául szolgáló egerekkel és pockokkal, amelyek gyorsan élnek és gyorsan halnak. Ezeknél az evolúciójuk során fölösleges volt kialakulnia ilyen javító mechanizmusoknak, hiszen már 1-2 évesen nagy valószínűséggel egy bagoly begyében végzik. Mit esznek a turkálók? Amit csak össze tudnak turkálni. Alapvetően növényevő rákcsálók, így főleg gyökerek és gumók elérhetők számukra rákcsálni. Tudjuk azonban, hogy a rákcsálók szívesen fogyasszanak kisebb állatokat is. Nem úgy a turkáló. Ők nagyobb állatok tetemét is képesek eltüntetni, de szó szerint. Konkrétan közös erővel alásnak az elhullott állatoknak és eltüntetik azt a föld alá. A mérések szerint egy gazella méretű tetemet 12 perc alatt képesek a föld alá temetni. Nagyon gyorsnak kell lenniük, hiszen erős a konkurencia. A keselyükkel napközben nem is nagyon tudnak vetélkedni, csak este van esélyük velük szemben. Az emlős, aki képtelen melegen tartani magát. A turkálók egész évben egyformán meleg afrikai talajban élnek, így nem kell energiát áldozniuk a hőháztartásra, vagyis nem tartanak fönt állandó testhőmérsékletet. Állatkertekben ezért úgy kell tartani, hogy a hőmérséklet állandóan 26 és 32 Celsius fok között legyen, mert szemben a hüllőkkel nem érik túl huzamosan az ennél alacsonyabb vagy magasabb hőmérsékletet. A fogak. Ránézésre mi a legfeltűnőbb egy csupasz turkálóban? Egyértelműen a hatalmas rákcsáló metszőfogai, amelyeket anélkül is jól látunk, hogy kinyitná a száját. Nagyon fontos eszköz számukra, szolgálja őket a harcban és munkában egyaránt. Az alugutak ásásánál kifejezetten előny, hogy csukott szájjal is képesek a fogukat használni, mert nem földet esznek, mint a giliszták. A fontosságához mérten különlegesek a fogai, képesek őket külön mozgatni, mintha evőpálcikák lennének. A turkálók teljes izomzatának negyede mozgatja ezeket a fogakat a kemény afrikai talaj ásása során. Nehéz keveset beszélni egy ilyen csuda állatról, de bízom benne sikerült összefoglalnom az érdekességeiket. Illetve eljött az idő arra, hogy eláruljam, mi volt a téves információ, amit adtam. Jöjjön tehát a megfejtés. A csupasz turkálók nem tüntetik el a szavanna dögjeit, vagyis nem kell félnünk attól, hogy ha arrafele túrázóan ránk sötétedne és a földön tervezünk aludni, nem fog minket álmunkban elásni egy titkos föld alatti mozgalom. Ha tetszett a videó, ne felejts el a követésre kattintani.